Very good afternoon. Welcome to English 202. And I've been told to tell a joke before. Problem is I'm German. Don't know why. Azt javasoltuk Robertnek, hogy próbálja meg valami vicces dologgal kezdeni, de azt változtatta, hogy sajnos német, tehát ilyen nincs. Sorry. The grey elephant never forgets. That's the motto of our company. That's what I'm going to tell you about today. And the grey elephant not only not forget, but it helps you print. So we're still trying to adjust. Could you give me a little bit time to translate? Tehát a szürke elefánt, vagy az elefánt sosem felejt. Ez a cég mottója, a céget ugye grey elefántnak hívják, de ez a bizonyos elefánt, aki soha nem felejt, ő nyomtatni segít. Ez legyen a mottója ennek az egész előadásnak. So let me tell you how we help you to print. And we have different modules. So number one is we help you to compare artwork files. Why? Szeretnénk elmondani, hogy hogyan is segítünk ilyen nyomtatásban. Először is mi automatikusan összehasonlítjuk a különböző grafikai fájlokat az egyező nyomtatási munkák azonosításához. Well, we would like you to use the maximum of common plates as much as possible. Mert azt szeretnénk elérni, hogy az állandó, tehát munkánként ismétlődő formákat, lemezeket, azt olyan sokszor, olyan hatékonyan tudjátok használni, ahogy ez csak lehetséges. So let's assume your prepress department gets 4 different artworks. Tegyük fel, hogy a prepress részleg kap 4 különböző jogot. This is what they see. And ez az, amit ők látnak. And you can imagine how difficult it becomes to look for common separations. El tudjátok képzelni, hogy mennyire nehéz ebből megtalálni a közös színkivonatokat. So what we're going to do is we're going to help your prepress department to manage all those 4 articles to get the common separations. Tehát mi abban próbálunk segíteni a prepress részlegnek, hogy ezeket nagyon gyorsan találják meg a különböző grafikákban. But we're going to do work as well some months later. So if you receive another artwork 2 months, 3 months, 6 months later, we're still going to help you to find the common separations in that file. Most néhány hónap múlva ugye újra előkerül ez a munka, amit kiegészül egy újabb jobbal. Ebben az esetben újra meg kell néznünk, mint az 5 munkában, hogy melyek az egyező szeparációk, egyező formák. So the next thing is we're trying to do is to manage your tools, FLEXO tools, die cut tools, offset tools. And what we're going to do is we're going to track automatically any tool mileage you have on that tool. A következő dolog, amit mi csinálunk, hogy megpróbáljuk a nyomtatásban használt eszközöket, a lemezeket, a transformákat, stb. Menedzselni, méghozzá olyan formában, hogy tudjuk ezeknek a korábbi használtsági fokát, az állapotát, valamint a helyzetét például, hogy hol tároltuk el ezeket a kísérleteket. We do as well tool condition, tool position within the press, even within your archive. Tehát az állapoton túlmenően például a nyomógépben elfoglalt, vagy a jobb nyomtatáson elfoglalt helyet a nyomógépben, stb. And I know we are on the FLEXO Symposium today, but yet we deal with other tools as well. So we have offset, we have dies, we have screens, we have gravure cylinder, all of them we manage. Alapvetően ugye egy FLEXO konferencián vagyunk, tehát ezért a FLEXO lemezeket fogjuk kiemelni, de ugyanebben a rendszerben tudunk kezelni egy csomó minden egyébet is, tehát a szitázásnál, az offsetben, stancnál, nyomásnál, stb. Használt formákat. And of course your first question is how are you going to manage that? Very simple. We're going to put a little barcode on the plate which we can read. Az első kérdés nyilván, hogy tudjuk ezeket beazonosítani, hogy tudjuk ezt menedzselni. Nyilvánvalóan ehhez fel kell tenni egy kis barcode-ot, vagy barcode-ot, amit el tudunk olvasni. And of course, I can hear you already saying, we don't have space on my FLEXO plate. It's wasted material, right? Hallom is a választ, hogy na jó, de hát nincsen rá hely a lemezen, hát hova a fenébe tegyük ezt. Well, we made the barcode very, very tiny. Azért ez nem olyan nagy, tehát ez 2 kilométeres az azonosító barcode. So I have some examples here, just
give you an understanding on Van néhány minta, most Robert kihoz belőle I need it back. és majd szeretnénk visszatérni természetesen. And the idea, of course, it's not only to have the barcode on the FLEXO plate, because I guess you understand how difficult it is to read a barcode from a FLEXO plate. Azt gondolom, hogy nagyjából tudjátok, hogy mennyire bonyolult egy bárkodot elolvasni a FLEXO lemezen, na de hát ugye, ha egyszer már átöltüket is kéne olvasni. Well, we have that little reading device, which reads the 2 by 2 millimeter barcode connected to your database, reads, scans, whatever it does. Tehát ehhez van nekünk egy ilyen kis eszközünk, egy kézi szkennerünk, amivel ez a bárkód beolvasható, és ezek az adatok utána továbbíthatóak tovább a rendszerbe, egy számítógépbe, egy adatbázisba. So you can see already here, we read it on the barcode, but of course, think about what you can do with your storage. You can put it in your FLEXO map, scan with the scanner, the location, so you always know where it is. Tehát például akkor, hogy egy archívumba beteszem egy tasokba, ugyanezzel a bárkódot tudok mindent azonosítani, tehát a lemezeknek a kezelése, azonosítása ilyen módon megoldott. And of course, we can read it on a mounted cylinder. Természetesen ezt egy felszerelt cilinderel is, nyomóformán is el tudjuk olvasni, mint ahogy látjátok, majd lesz rá lehetőség, ezt ki is próbáljuk. Okay, now we identified commons, we can read FLEXO plates, and the third one, what we do is we sequence jobs to allow the best order of print you can possibly find in combination with common plates. Ami még nagyon fontos, hogy ezben viszont fel tudjuk használni ezeket az információkat az automatikus sorberendezésre, a gyártások sorberendezésére. So here we are, back with our 4 articles, and the question is again, in which order can I print them? Mert térjünk vissza az eredeti és 4 jogra, amit a pretesznek odaadtunk, milyen sorrendben nyomtassuk ki őket. So what we can show you is how many comments in that combinations on which position. Egyszerűen meg tudjuk mutatni, hogy hány darab azonos, összehasonlításra azonos formon található ebben a kombinációban. So this is article 1, 2, 3, and 4, and we already see that printing them in this order might be difficult. Itt ebben ugye itt van a 4 darab jobb, ahol zölddel jelöltük azokat a mezőket, ahol azonos formát, azonos színt használunk. Ebben a sorrendben hát ez egy kicsit nehézkes lehet összerendezni. And now the understanding question, why don't we want to print like this? Miért is nem akarunk ebben a sorrendben nyomtatni? Okay, that one doesn't fit. So basically, if you print this, and this means you can leave the hot stamp file in it. Here you have to change it to a second one, and here you have to change it back to the first one. Tehát látható ugye, hogy az első kettőn azonos hot stamp van, a negyediken ugyanez van, tehát értelmetlen lenne a harmadikat kinyomni harmadikként, azt majd negyedikre kell tenni, és előre kell hozni a negyedik munkát a nyomtatási sorrendnél. Teljesen egyértelmű. So obviously you can do it makes sense. Persze, ez végül is itt marha egyszerűen meg lehet csinálni, de mi van akkor, hogyha van 9 jobunk? Of course, managing 4 artworks to print is it easy. So let's have a look how we manage with 9 different artworks. So what you're going to see is artwork 1, 2, 3, and so on. Tehát itt van ez a 9 jobb, szépen felsorolva a lemezenként, formánként, színenként. And we calculate this. And this is the result. This is the order which makes the most sense to print, taking common plates in account. És ez jelenteni a kalkuláció után azt az optimális munkasorrendet ebben a 9 munkában, ahogy ezeket érdemes kinyomtatni legyen. Basically, green means leave everything as it is, do not touch. Ez azt jelenti, hogy ami zöld, az hagyjuk úgy, ahogy van, hozzá sem nyúljunk a jobváltásnál. Blue means change tool, leave color. A kék az azt jelenti, hogy cserél ki a lemez, de hagyd a színt a helyén. And I guess everybody knows what white means.
Na, mit jelent a fehér? Színt és lemezt is cserélünk, meglepő módon. Ugye a munkaváltásnál előfordul. You see, we have little understanding questions from time to time. Okay. Number 4. A negyedik pont. The last important thing for us in tool management and all this thing around is logging. Logging every single action. What happened with the tool, when, by whom. Tehát a naplózás az egy rendkívül fontos ezeknél a munkáknál. Minden munkánál lehetőség szerint ki csinálta, milyen eszközzel, lemezzel csinálta, vagy nem csinálta. Right. And all this together we do with our two packages. We have our software, which is ready for tools, and we have our scanner, which is that little baby scan for tools. Ezt valójában két eszközzel csináljuk. Ugye a hardware eszköz az a Scan for Tools, ez a kis kéziszkenner, ami a lemezek azonosítását teszi lehetővé, és a Brain for Tools pedig egy szoftver, vagy szoftvercsomag, amely az összegyűjtött adatbázis alapján ezeket a funkciókat, ezeket az optimalizációkat és automatizmusokat végre tudja hajtani. All right, let's go further. Let's have a quick look into the Print 4.0 today. Where are we today? How are the systems interacting with each other, and how we can expand that system? Rengeteget beszélünk manapság a Print 4.0-ról, ugye itt van is. Nézzük meg, hogy hol is tartunk mi most ebben, egyáltalán miről van szó, hol tudjuk ebben ezt elhelyezni. So we start with the ERP system, which is the most important system. We all know it mostly works. Egy vállalatirányítási rendszerrel indulunk, ami többnyire működik mindenütt. We have our prepress system. Megvan az előkészítési rendszerünk, a prepress. We have our plate making. Van a lemezgyártásunk, our press, a nyomdánk, and back to plate making in tool. és vissza ugye a lemezkészítés az archívumhoz. So, and we see that many customers of ours put a lot of resources in order to develop those systems, and it works. És látjuk, hogy minden ügyfelünk egy csomó energiát és pénzt adott ezeknek a rendszereknek a szeparáltan a fejlesztésére, és ezek működnek is. All those systems start sharing information with each other, prepress with the ERP system, the press with the ERP system, the planning, and it works. We're going to see some results out of it. Látjuk, hogy most egy rendszerekben ugye a prepress és a vállalatirányítás, a nyomda és a nyomtatás és vállalatirányítás, a tervezés környékén vannak összefüggéseink, ezeket próbáljuk valamilyen módon menedzselni. But does anyone see the problem in this picture? Látja valaki a problémát ezen a képen? Oh, I see a couple of notes, yes. Obviously, nothing happens here. A probléma ezen az egészen, hogy ugyanezek a kapcsolatok a középső, illetve a legutolsó pontra már nincsenek bekapcsolva a rendszerbe. And this is where we come into the game. So the moment we're going to place ourselves into here, we have far more information available to give to all other systems who wants to know that. Onnan kezdve, hogyha ezeket az azonosításokat és ezt megcsináljuk, és ezt az adatbázist felépítjük, innen kezdve rengeteg információt tudunk a környező rendszer számára, a prepress számára, a vállalatirányítás számára, stb. Biztosítani. So at the moment we implement the tools, we have again far more information. Why is this interesting? Common separations are always very interesting to make a price calculation. Most innen kezdve, hogy ez a rendszerünk megvan, innen kezdve rengeteg dolgot át tudunk adni. Például az, hogy hány formát kell használnunk, az egy árkalkulációban abszolút lényeges kérdéskör. Planning would like to know about common separations. A tervezés, gyártás tervezés nyilvánvalóan szeretne tudni arról, hogy hol vannak az azonos formák. And obviously the press. Természetesen a nyomógépterem szintén. The press operator, to be fair. Gondolom, hogy a gépmesterre. Now, we went all over the most things we cover on software, but the question is, how can we help you with this? Végigmentünk nagyjából az egész rendszernek a lényegén, de hol tudunk ebben segíteni? And we figured out like 3 major points. Number one is, I can't find skilled workers. 3 fő ponton mentünk keresztül. Az egyik, az első kihívás, hogy nem találok igazán szakképzett munkaerőt.
or even my existing employees are leaving the company and taking all the knowledge with them. Vagy a szomszéd jobban ígér a gépmesternek, és akkor elhagyja a céget. So you agreeing with that one? Yes? Oh. Látod már hirtelen a díj? The second point we figured out is that basically the statement, my printing presses are not working efficiently, or I have to print more jobs with less running meters. Másik kihívás ugye, hogy nem elég hatékonyak a nyomógépek, tehát túl sok az állásidő, illetve hát az, hogy általában kis példányszámú munkákat kell nyomtatni, egyre több különböző, de mindegyiket nagyon pici példányszámmal. It's a problem because unfortunately your customers don't pay you more. Hát ez eléggé ciki, mert ugye hiába nyomunk kevesebbet egy adott munkában, nem biztos, hogy többet fizet érte a vevő, sőt. And last but not least, mistakes do happen, but how do I trace them? És hát a másik az utolsó pont, hogy hibák azok mindig mindenütt előfordulnak, de hogyan követjük le ezeket, hogy fogjuk tudni ezeket menedzselni, hogy tudunk tanulni belőle. So let's have a look at the first point. I can't find skilled worker. All my employees are leaving. How can I keep knowledge in my company? Kezdjük az első pontnál. Basically, what I need is a very simple, straightforward way of working, like the McDonald's on the printing. Tehát abban az esetben, hogyha ez fennáll, akkor egy egyszerű standardizált munkafolyamatra van szüksége, egy olyan megoldás, amit a McDonald's-ba csinálják a hamburgert. And of course, I need a system which keeps all that information in a logical way. És nyilván egy olyan rendszerre, ami ezeket az információkat egy logikus rendszerben tárolja. So, but the good news is, with our software, we can turn that around. From I can't find skilled workers, I will say, well, we need less skilled workers. Ezeknek az eszközöknek a használatával viszont el tudom érni, kevesebb képzett munkaerőre legyen szükségem, vagy éppen kevésbé képzettre, és megtarthatom azt a tudást, amit távozó kollégák magukkal vinnének, az emlékeket. And how unfortunate is that employees are leaving, but at least we keep the information, the memory, the knowledge. At least no. All right. So basically what we do is we're simplifying the whole process. Ezzel leegyszerűsítjük az egész folyamatot, ez a brainportos rendszer tulajdonképpen ezekre nyújt megoldást. I guess you did the second one here. Coming back to our five artworks, question is how can we keep that information about shared separations? Visszatérve az előbbi mintamunkánkhoz, a kérdés az, hogy hogyan tudjuk ezeknek az információit tárolni és megosztani cégen belül. So that's what we do. Second thing is we keep that information about printing orders. So this is clearly a press order. Mi ezeket az információkat azonnal be tudjuk tenni a nyomtatásra, tulajdonképpen a munkatásra. Basically, every time we tell every employee what to do and how to fit your press. Ilyen módon egyértelmű információkat tudunk adni a gépmestereknek, hogy mivel mit kell csinálni. So this plate goes into unit 1, this plate goes in unit 2, unit 3 stays empty, and this tool goes into unit 4. Egyértelmű utasítás a gépmesternek, melyik plate, melyik nyomóműve hogyan fogja. Basically, when I was a kid, I had always drawing with numbers. This is printing with numbers. Eddig mindig rajzolni kell a számokat, így ez egy tök egyszerű rendszer, amiben mindent látunk. Second point, how can I increase my printing presses? How can I slow down or minimize the amount of changeover times I have? Ugye, az a kérdés, hogy tudom megszüntetni ezeket a hosszú állásidőket, mit tudok csinálni ahhoz, hogy jobban tudjam kihasználni az alapanyagmennyiséget, illetve ráfordított munkaidővel spórolja. So we coming to the point before I had like 10 jobs in 5 days, now I have 10 jobs in 1 day. So how do we manage this? Again, we don't get more money for that. Tehát ugye eddig 5 nap alatt megcsináltunk 10 munkát, most 1 nap alatt kell 10 munkát megcsinálni, és mindenképpen hogy fogjuk ezt csinálni, amikor ugyanannyit fizetnek érte. So how nice would this to turn this around and saying my presses do work far more efficient? Hogy tudjuk azt megcsinálni, hogy ez minél hatékonyabb legyen? Right.
Again, remember what I showed you before about planning press runs? This is the way. Abban az esetben, hogy az előbb mutatott példa szerint tudom, mint tervezni a nyomtatási sorrendet, a jobok sorrendjét, akkor ez a megoldás. Right. This is the way to schedule your press runs. And by the way, to calculate 9 sheets, it's going to take us half a minute. If someone want to challenge my computer, happy to come over. Tehát egy ilyen fajta tervezésnek, nyomtatástervezésnek, vagy gyártástervezésnek a létrehozása ezeknek az információknak a birtokában, nagyságrendileg fél percig a rendszer csinálja a számítógépen, semmi más nem kell hozzá. So, last but not least, mistakes happen. How do we trace them? Az utolsó, hogy hát hibák azok történnek, de hogyan tudjuk őket felkutatni, analizálni. And again, how do I trace them? I mean, it's not about finger pointing game. Ez alapvetően egy olyan fajta munka, történik, nem tudjuk kivédeni, hogy történjenek hibák. But at least I would like to know who's real. De tudnom kell, hogy mitől történt, az volt egy lemez, valaki rossz helyre tette be az adott lemezt, vagy valamit, tehát le kell követnünk ezeket a hibákat. So what we're gonna do is, with this scanner, we got this whole thing around and saying, how can I trace? No, we trace automatically with each single step. Ezen a rendszeren keresztül mi tulajdonképpen minden egyes lépést végig tudunk követni a lemez felhasználásánál. So this production order will be loaded onto the scanner. Ez a bizonyos munkalap, ez ilyen módon be van táplálva a szkennerben. The operator logs in and scans the plate barcode. So the operator goes, takes the cylinder, finds the barcode there, scans, automatically load. Tehát az operátor az semmi más nem csinál, mint ennek alapján végigrohan a gép mellett, és az összes nyomóhengeren az összes lemezt le tudja ellenőrizni egy pillanat alatt, hiszen felmontírozza és tudja ezeket a lemezeket azonosítani. So, we're nearly at the end. So, my message to you guys is basically, with Brainful tools, with Scanful tools, we're going to help you to produce more labels, more packaging, and stay profitable. Lényegében a végén vagyunk a prezentációnak, tehát a lényege az ennek, hogy ilyen rendszer használatával, ezeknek az információknak a megfelelő menedzselésével és feldolgozásával több szintjét, több csomagolást tudunk gyártani, és nyereségességünket meg tudjuk őrizni, nehogy Isten még talán nevelni. And last but not least, if there's a coffee break, happy to come. We'll be somewhere outside. I invite you to try the scanner yourself to see how easy it is to scan with this scanner, this tiny little 2x2 millimeter barcode. Miután hát nyilván az idő limitált, de a kávészünetben azt a lehetőséget szeretnénk felajánlani, hogy van itt ilyen kis szkenner, van néhány mintalemez, ezekről a 2x2 mm-es kis bárkódokkal, gyertek, próbáljátok magatok, és hogy milyen végtelen egyszerű az a folyamat, ahogy ezt el kell végezni. And now maybe you're understanding why we called it never forget, because we do not forget. We know common separations. És hát az, amiért a mottónk az, hogy az elefánt sosem felejt, hogy mi tényleg sosem felejtjük. Tudjuk, hol vannak az azonos szeparációk. We know for each single tool the mileage, the condition, its history. Minden egyes lemezre vagy túlra tudjuk a történetét, azt, hogy hol található, mennyit használtuk eddig, lehet-e még használni, és még munkát, stb. And we help you to make qualified decisions. És ilyen módon tudunk minőségi döntéseket támogatni. Thank you very much. Köszönjük szépen a figyelmet. Audio Jungle.